Halló, jó napot kívánok! Erdei Katalin vagyok, az átlátszó.hu újságírója. Nagyon örülök. Minden önökkel már beszéltem, átlátszó. Nem tudom, annyi médiával beszélgetem, mit parancsok ez itt sokkal. Tessék mondani. Én tudok segíteni önnek. Szeretnék érdeklődni, hogy sikerült-e már megtalálni az új ügyvezetőket? Hát most keresem éppen, szerintem 2 órán belül végzek vele. Melyik posztra kíváncsi? Hír TV, Nemzet, mit parancsol? Mindegyikre. A Magyar Nemzetére például? Hát a Magyar Nemzetérére a főszerkesztő a D. Horváth Gábor lesz. Értem. D. Horváth Gábor, az ügyvezető igazgatóját Tóth Mariannak hívják. Értem. És a Hír TV? A Hír TV elnöke én leszek. Személyesen. Simics Halasnak hívják. Hogyha tudja a nevemet. Igen, ismerem. Kire kíváncsi még? Szeretném kérdezni, hogy holnap délelőtt adná esetleg... Nem, mert elmegyek pihenni, tehát én most mindent elintézek, utána elmegyek szánkózni. Nyugodtan hozzá egy jót fogok szánkózni, aztán megnézem, hogy még működik az egész, de nyugodjon mindenki meg. Hólap is tesz lap, tévé is tesz, és minden működni fog. Ezt megígérem az egész nagy érdemű közönségnek. Értem is. Működni fog. És folytatja... Kérdése? Igen, azt szeretném kérdezni, hogy folytatni fogják a kormánykritikus hangvételt? Most ön ezt fölveszi, vagy csak jegyzetel? Fölveszi. Ne törődjön vele. Nyugodtan vegye föl, mondja meg, hogy nem is értem a kérdést. Természetesen egy független média az mindig az aktuális dolgokkal foglalkozik. Bár az Orbán kormánynak vannak olyan törekvései, hogy gyakorlatilag fel akarják számolni a független médiát, de természetesen ennek a mi médiánk ellen fog állni, és kurvára le fogja szarni, hogy az Orbán mit akar. Hát, ha úgy tetszik, ha ilyen értelem megkérdezi, akkor kormánykritikus lesz, igen. Igen, mert komolyan veszi a demokráciát, én komolyan veszem a demokráciát, és komolyan veszem a média szerepét a világban, és ez ragaszkodom, és ez mint tulajdonos ragaszkodni fogok, és hogyha a menedzsment, akinek úgy látszik, hogy lelkiismereti problémái voltak ebben a kérdésben, mert ők ezt nem így gondolták a dolgot, én ragaszkodom hozzá, hogy olyan menedzsmentek legyenek, és olyan főszerkesztők legyenek, akik ezt komolyan veszik. Igen, független lesz a média, és nagyon független lesz. Igen. Értem. Értem. Ezt ragaszkodom. Jó, akkor közé... És még mindent megoldok ma, holnap lesz Nemzet, Hír TV, minden lesz. Ne aggódjanak. Értem, akkor beleegyezett a hangfelvételbe, és azt is le. lehozhatom a felvételt. Köszönöm.